Ha megcsordul Vince, tele lesz a pince. Ebben a mondásban Szent Vince, diakónusra utal a néphagyomány, aki a szőlőtermesztők és a borászok védőszentje. A népi jóslat arra utal, hogyha nincsenek nagy fagyok és csapadék is van, úgy jó bortermésre van kilátás. A rügyek nem fagytak el. Péntek délelőtt a Vince napi vesszőszentelés hagyományát elevenítették fel a Dimenzió borászat ültetvényén, a magyar népi kultúrából jól ismert szőlővesszővágással és szenteléssel. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Mivel a jeles nap egyben a magyar kultúra napja is, így a megjelentek együtt énekelték el a himnuszt, majd József Attila Kertész leszek című versét szavalta el a vendégeknek Sirkó László, a Kecskeméti Katona József Színház művésze és örökös tagja. Ha már elpusztul a világ, legyen a sírjára virág. Az eseményen beszédet mondott dr. Szeberényi Gyula Tamás alpolgármester és Nagypál Sándor, a Nemzeti Fejlesztési Programiroda ügyvezető igazgatója. Kovácsné Drabant Katalin, a Dimenzió Borászat alapítója és tulajdonosa köszöntötte a megjelenteket, és felidézte a magyarság tudatában máig erőteljesen jelenlévő Vince napi hagyományokat. Mindenképpen verőfényes napsütés van, és ugye ma van pontosan Vince napja, és a hagyományok úgy mondják, a mondás, hogy ha fényes a vince, tele a pince. Tehát verőfényes napsütés van, akkor nagyon jó termést ígérkezik. Nyilván, hogyha ködös borús lenne, akkor sajnos nem lenne sok termésünk. És hát a mai napnak mottója, hogy nagyon sokat kell ma inni, hogy tele legyen a pince. A szarkási szőlőben tiszteletüket tették a Matthias János borrend borlovagjai, valamint a kunsági női borrend borlovag hölgyei. Továbbá nemes borászok is megjelentek a jó hangulatú vincenapi szertartáson.